papír papírra, egy egész halom, minek vagyunk? Minek az elején? FG. A modern Pimpernelben Leslie Howard. Az egyetemen először 65-ben ilyennek láttalak. Aztán feltűnt, hogy úgy tartott karod, mintha egy köteg láthatatlan könyvet vinnél hónod alatt. Amint túladtál, mert sehogy se fért már, egytől egyig megvetted újra később, vagy inkább hamarabb. A szobád dzsungel, könyv és lemez erdő. Ritkán beszélünk. Társak, nem munkatársak, és te a munka vagy. Két hét a nyár. Ülünk a teraszon, éjfél is elmúlt, dideregni kezd, aki marad. Korán indultál, mindenhol mindig. Én azt hittem, még rengeteg időnk van. Neked lett igazad. Elvesztettem életem tanulját, ezután hanyagabbul fogok élni. Plinius, a fiatalabb. Milyen szép. De nem mondhatom utána, én a szemedből olvastam ki eddig, hogy életem hanyag. Nem szóltál. Halálod rám kiabál, javulj meg. Nyitott kapu az élő, a halott rám kattanom vakat. Ne keressem, ezt mondod. Ezek is személyek, személye szóló versek, de szerencsére olyanokhoz most már, akik élnek. Apropó 60, Kántor Péternek. Attól, hogy itt a 60, nem dől a tábla ránk. Még nem mondhatni 60, még van pár figuránk. Azt persze kár vitatni, vesztésre áll a parti. Zsugorodik a sor, de rím van egy csokor. Lovunk, futunk leütve, de baktat pár gyalog. Ezen majd árnyalok. Most vodka, jégbe ütve. Van egy jó étterem. Ma este, Péterem. Itt is, ha itt is, ott. Nem, bocsánat. Ha ott is, itt. A 70 éves Pór Péternek. Hát öregem Péter, ha te, akkor vén vagyok én is. Na jó, két évvel lemaradva. Az a kis Volkswagened abban hány éve is? Benne szorongott mind az a banda. Tőletek hozzánk minimum 6-an rendőr nem látta szerencse. Köztük azért két szentség nem akadt, aki ezt jelentse. De mennyi akad, aki él? Ez a kérdés. Ültünk egyszer nálatok ott, és a karszék fogta magát alattam, szép régi darab, és összerogott. Az az estünk, meg a többi, amiből kiestünk. Na, öreg, mondom magamnak, elég. Él magyar álbuda, ami most a lényeg, itt vagy nekünk te még. Ha ott is, itt. Mi egymásról alig tudunk, s amit hézagosan, tán Ferdén is. Ám de, mint a fő vasútvonalak Budapestre, odafut minden tudomásbe, Parc de Lille, Mont-Saint-Anyan, Saint-Anyan, onnan a látószög is valahogy jobb. Mennek, ahogy mennek, de megvannak legalább. Ott együtt vannak a dolgok. És még egy hasonló Tandori Dezsőnek a 70. Dezső 70. Ó, jaj, poétám, most hát így lenne az, hogy csak panasz, örök öröm diétám, ficamodott láb és kedély, csak éj, meg éj, és semmi nap, és most még ez a 70.
az sem javít a kedven. Nem kapsz rajta amit, mint akit rajta kaptak, csak kapsz pedig. Jeles voltál te napnak, ellógni lehetetlen. Nincs, aki megvéd. Talán a medvéd. Így vagy vele? 70 fele? 70 fele, 35, annyi éve még zongoráztál is nekem. Én megdoboltam kissé részegen, és Schubertet, igen, igen, Schubertet énekeltem. Egy pacák, júliusban. Jó vicc. De felvidultam, két dalt tudtam betéve. Te hogy voltál vele? Aztán a kocsmák még, ugye, vörösborok, néhák és olykorok, több-több szünettel. Mint aki ablakot kiglettel, ez rindnek rinde, hova visz? Elvégre hisz, ne, ne menjünk bele. Neked tikettek, majd tiket el. És még láttalak kalapban. Aztán csak egyszer, aztán a kép kilobban. Nem lesz tavasztán. Túl nagy nekem, túl messze már, mit te hordasz össze hegynek. Bámullak, mint ködülte kosztolányit, kis csorba ásó még alányit, egy-egy lyukat, ahol belessek. De szól, de csenged, törj a telefon, a csendet. Még halni halljuk egymást, csak halni ne halljuk. Nem én, Dezső, Dide. És akkor, hogy most már legyünk még egy kicsit vidámabbak a végére, még néhány ugyancsak születésnapjára érte, ez már végképpen a alkalom jegyében is, hát csak ilyen humoros melléktermékként. Nádasdy Ádám akkoriban írt éppen a Blízko Romoboly kifejezésről a Modern Talking című rovatában. Aki eljut a 60-ig, az már biztos, hogy van. Vanik, hogy ez nem ikes, még lehet, ha lesz rá egynél több lelet. Tanár úr tágítja eszünk, miként a költő meg a szűnk, amely szó viszont rég nem él, de rédnek még elmendegél. Még dobog denotátuma. Na de minek a sok duma? My dear Adam, oh sunny boy, vagy meddig élj, bisk romogó. És akkor Kőszeg Ferencnek a 70-edikre, már csak azért is, mert nem olyan régen szerepelt itt ezen a színpadon. Köszöntsük fel ma Kőszeget, ki ingerelte a bőszeget, a reálisan létezőt, nem is kedvelte hát ez őt, de felénk megérve élete őszit, akit tud maga ellen bőszít. Ma is neki ez már szokása, szereti, ha forró a kása, nem kerülgeti csak a nőket, vagy inkább feleségül veszi őket, vette olykor, mint latinista a tanszéken, a női lista jobbára kipipálva, ő lett volna a pipik álma. Az elme él hegyesre fennve, az eszme harc kis hegyre menve, a saját bőr vására vitten, játszott fontos szerepet itten, erény igen, de nem a csősze. Nem volt az kérdés soha, nősz-e? Mit ér a tűz, ha nem is éget? Nem beliség, a nemiséget nem oltja el. Perzselt a nyár, Kőszeg nem lett latin tanár. Elméletnél vonzóbb az élés, Cicerónál a cicerélés, Orációnál egy orális aktus még szebben perorális, a nyelv kell, nem a tanakosz, így kicselezve tanatosz, vígan elérte rusnya máig, Isten értesse még sokáig. És hát Részpál is lett többször, egyszer 70 éves, egyszer meg 77. Rész úr a 70-et megérte, talán azt kérdi most, megérte? Én a 70-re meg nem értem, de szkepticizmusát megértem. Vagyok magyar költő azonban, bár csak a léhábbik fazonban, és magyar költő úgy végzi, mégis szakadjon rám akár az ég is. Na és hát itt van még az önzés.
önözve mondom az, hogy ön rész van, szóval hálás vagyok érte. Nekem megérte, hogy megérte. És vagyok vélem sokat magammal. Na jó a frász, aki magasztal, csak annyit nem múlhatsz el innen. Értessen csak tovább az is. Aztán 77 éves lett. Rész uraság ez a 77, hogyha rulettem megtennéd, hozna szerencsét, az már fix, ám te attól mégsem függsz, mint hogy a léted független, ünnepelendő, ünneplem. Szólt is a múzsám, megtennéd, miért ne, ha egyszer 77. És akkor most már legeslegvégül mutatnék három paródiát, mert volt egy műsor a tévében a Nyugat folyóirat 100 éves születésnapjára alkalmából, és hát ott írók és színészek versenyeztek egymással, és különféle feladatok voltak. Többek között kellett írni Kosztolányiról egy paródiát, majd pedig megírni azt, hogy Ady Endre hogyan válaszolt volna Kosztolányi Ady ellenes pamfletjére, ha megírni. Kosztolányi Dezső éjjeli iramat. Fölserkenek, fogad se mostam, úgy írok itt az éjbe mostan, nem itten már, de ottan, ahová ellobogtam, lelkem fönn az éterbe száldos, mint am a táltos, am az utáltos, kinek nyomába rikkant, sok béna adirokkant, fönn határokon túl, míg lenn a sok vakont túr, s látszik pár néma kontúr, lenézek hát azokni, Párizs, Velence, Brüsszel, köszöntöm hegyke Brüsszel, mert szellemlábamon se zokni, se szellemfőmön nincs kalap, se búrkalap, se írkalap, csak szállok, mint egy írkalap. Mint egykor rég gyerekkoromban feldobtam repülőgyanánt, megúrt banánt a kéményfüstbe és kerekkoromban. Ady Endre pedig villámaimat beelsúthatnám. Martinovics talán így mondaná el. Gyilok pennájukat hegyezik rám egen boltjának döfölői, ótvaros kófic irigye. Villámaimat beelsúthatnám, de minek haj, de haj, minek? Virtigli, aki voltam, s vagyok. Rím kacifántok, pöttöm szatócsa, érsz bokámban, papíros foggal, marni bírhatna, már ugyan. Óceánt, ahogy legyűr a tócsa, lapályhoz mérjen, hegy magam, havba zápult megátalkodás. Voltam csak tegnap, ma és holnap, ez tolt fel engem Isten trónra. Akartam én, de most tyuhaj, Isten vagyok, hiszen kábomolnak. Felhőim közt szűröm, se baj, örökig lenn már eltrónolok. És legvégül még Vörös Sándornak is kellett egy levele, Vörös Sándor nevében egy levelet írni Füst Milánhoz, aki a mestere volt, nem csak, akárcsak nekem, ugye legelőször. És a történet nem is egészen légből kapott, csak egy picit talán eltúloztam. Titáni mestere, tetszik esetleg emlékezni, hogy tavaly ilyenkor becsöngettem mesterhez, csöngéről jövök. Mesterem kinézett az ablakon és szigorúan rám dörrent, hogy mi jogon merészelem. És én mondtam, hogy a költészet véget. Akkor azt tetszett kérdezni, na és hogy állsz fiam az itallal, a dohányjal és a nőkkel?
Én meg elpityeredtem, hiszen még csak 11 éves voltam. Mester akkor kidugta a tisztelt lábát az ajtón, és egy homéri rúgással elindított a Parnasszus irányba. Büszkén jelentem, hogy azóta is repülök fölfelé. Jelen levelemet a Bécsi Közkórház alkohol elvonó osztályáról írom, ahol egyidejűleg nikotinmérgezéssel is kezelnek, valamint tripperrel, amit másodszor sikerült megkapnom. És tetszik tudni, mi a dologban az igazán fatális? Hogy ugyanattól a nőktől. Na ennyit Héraklejtoszról. A poézis útján is tettem egy döntő lépést, léghajomból azt hiszem sikerrel dobtam ki az értelem barlasztját, amint ezt szeretném is legújabb opuszom, azaz, hogy eposzom egy rövidke részletével bemutatni mesternek, Ehovala. Megeszi a lakatos a lakatot ebédre, akinek az esze kicsi kérdé, mi végre, mert az a lakat az egy olyan, ami jól lakat, aki pedig a malacot inkább szereti, keresse a disznó ólakra. Mesternek kezét csókolja alázatos híve Vörös Sándor második osztályos reálgimnázium.